Sziasztok srácok, üdvözöllek titeket ebbe a mai videóba. Remélem tetszeni fog, Robloxról fog szólni. Igen, az előző videóról szólva nem sikerült túl jól. Szóval most játszunk egy kis, nem is tudom, egy kis in-game, Squid Game. Egy nagyon realisztikus Squid Game játék. Ugyanolyan, mint a Squid Game, csak egyszerűen más, egy ilyen játékban van. Csak be kéne töltenie. Töltsél be. Gyerünk. Nem akar betölteni. Miért? Jól van. Na, betöltött. Mutatom, nézzük. Nézzük, hogy hanyas player leszek. Player 22-es. Keressük már meg a 456-ost. 456-ost eddig nem látom, 04-est látom. Az a baj, hogy nagyon laggolok. Ezért nagyon sokra nem megyek. Mikor lesz? Kezdődik. 1 perc. Ahogy látom, ha nem laggolnék, talán jobban is látnám, de most nem ez a lényeg. 55, 50, 49. Jó, ez jól tölt. Jó van, addig. Mi a... Jó. Jó, megyek. Mi? Jó. Az azért komoly. Ez mi? Jó van, ez komoly. Gyerünk. Gyerünk, töltsél. Na, jó lesz. Jó lesz ez. Na, jól megy ez. Most jó, csak be kell töltenie, ha kedves játéknak lenne igénye betölteni. De sajnos nincs. Ezért nem is tudom. De legalább azért töltsön be, kérlek. Töltsél be. Na végre. Az aztán komoly wifi. Az a wifi, az befigyel. Figyelj, már úgy maradt a kamera, az respect. Where are my skin? Oh. Ilyet nem láttam még soha. Jó, legalább betöltött. Mi? Erre mi a... Oké. Hagyjuk szerintem a Squid Game-et, játszunk valami mást. Csak arra leszek kíváncsi, hogy mit játszunk. Szerintem... Jó, hát játszunk egy kis... Akkor játszunk egy kis Steal a Brain Rotot. Ha már ennyire kedves volt a Squid Game. Na, ez legalább betölt. De unom már. Köszi! Mondom, hogy nem vagyok benne egy profi, de azért játszottam vele. Van egy kis nagyon minimál mértékű manim. Tudom, hogy a legtöbben jobbak vagytok nálam, de attól még egy kis... Mi? Na nézzük. Valami jó kéne.
Sokat ad. Ah. Kérlek. Jöjjön valami jó. Nubini Pizzanini. Ó, az de kéne. Kérlek, jöjjön valami jó. Ez mi? Oh, nem már. Rétig ilyenkor. Bombomini Gusini. Bonekám valahol nem lenne rossz, de nem a legjobb. Ah. Megyek a bézembe, mielőtt még ellopják a cuccom. Jobb. Na. Bananita Dolfinita. Akkor most ezt eladom. Akkor jó. Ezt Bananita eladom. Dolfinita. Megvan. Jó. Megvan. Szű. De mi ez a lag? Legalább akkor adjon valamit. Jó, 600-at ad, az jó. 8K-ból sokra nem megyek, mert még meg kéne venni. Patapim. Jó, hát ezt még utolérjük. Come on. Ó, hogyha így laggolok, akkor hogy nem... Ó, hát ez... Mi ez? Mi ez, barátaim? Még én feladom. Mit csinál ez a játék? Persze, ilyenkor jó a wifi. Ez igazi Roblox. Igazi Roblox. Berry, Bicus, Dicus, Bombicus. De legalább jönne valami jó. Cappuccino Assassino. És még figyelj, nem bírom lelokkolni a bézemet szinte. Figyelj meg, most el akarok menni ezért a 20K-s. Pont nem fogom beérni. Mondom. Perochello Lemoncello. Lionel Cactus. Lionel Cactuseli. Lionel Cactuseli. Gyerünk! Jó, bent van. Ezek már adnak az itas, nem ad túl sokat, eladjuk egy petet. Eladjuk egyiket, nem érnek már sokat. Ez meg miért van itt? Na, köszi! 64K, abból már tudok venni. Hát nem is a prémiumot, de amit kell, azt meg. Csak az jöjjön valami jó. Mert így nem megyek sokra, ha nem jönnek jó dolgok. Boneca Ambalabu. De hogy legalább jönne, ha nem is Lego, de egy jó epic. Egy jó fajta epic. Jó van, ha most... Mi? Ó, basszus, nyitva a bézem. Borbaloni Luliloli. Hú, ezt megúsztam. Én itt így el leszek, úgy érzem. Szahúr, mennyibe kerülsz? Hagyjál már, fiam. Cavallo virtuoso. Hopp, ott kéne valami jó.
Jó, itt mindjárt vége lesz majd a videónak. Figyeljétek meg, jön a lega. Jön valami jó, azt akkor... Csak jöjjön valami jó, mert figyelek a bézemre addig. Nem jön nagyon semmi jó. Aha, tudtam. Ez így fog sikerülni. De mi van? $20,000 ér alig ad valamit. Viszont nem ad sokat. Kérlek, jöjjön valami. Gyerünk. Cocofanto elefanto. Cocofanto, elefanto, ne. Cocofanto elefanto. Nyitva a béz. Most mi történik? Jöjjön valami jó, kérlek. De csak ilyen bonekám valahol. Előbb jött egy Cocofanto elefanto, de az nyilván nekem milyen, hogy mondjam, drága. Hopp, na jó. Strawberrelli flamingelli. Köszi. Ez jó. Hopp, úgy bekollaptáltam azt azért, de csak jöjjön valami jó, ami ad. Jó, azt illelni akarsz? Barátom, arra várhatsz. Get out. Get out here. Hehe. Jól, nézzünk valamit. Bár ha lenne valami értékes. Kedves srácok, mindjárt közeleg a videó vége. Tudom, most egy nagyobb kiegyás volt, egy kicsit több ideig kellett várni a videóra, mint csináltam, de nyugi, most hamarabb lesz majd a videó. Addig is remélem, hogy tetszett a videó, és eddig tetszik. Tudom, most valamiért nincs olyan jó kedvem, na. Jó, szerintem én kilívelek. Na így. Remélem tetszett a videó. Tetszett, nyomjatok egy lájkomot és iratkozzatok fel. Hello!